Ha te is elmúltál már 40, akkor biztos vagyok benne, hogy neked is volt már olyan napod, hogy belenéztél a tükörbe, és egyszerűen csak álltál, és néztél, hogy mi a bánat történt. Tegnap még 20 éves voltam. Látod ezt? Tudom, úgy tűnik egymás Öreg vagyok. Hova tűnt az idő? Hova repült el az idő? Én magam is vagyok így ezzel. Aztán kinyitod a fürdőszoba szekrényt, abba sorakozik legalább 10 féle krém, gél, csodaelixír, szérum, minden, amit akarsz, és itt csak nézel, és hogy na, most akkor mit is kenjek az arcomra? Nagyon sokan vagyunk így ezzel a mi korosztályunkban, hiszen már nem feltétlenül működik, ami működött 20-30 évesen, és nagyon sok a bizonytalanság, hogy tényleg milyen összetevő, mire való, és mi az, ami működik a te arcbőrödre. Úgyhogy a mai videóban egy kicsit letisztázzuk az összetevő listát, mire való, mi jó a te arcbőrödhöz, a te problémáidhoz, és mi az, ami csak jól hangzik a marketing szövegben. Szóval nem árt egy kicsit tisztában lenni, hogy melyik összetevő pontosan mit is csinál, és milyen problémákra nyújt megoldást. Szóval üdv a 3 részes bőrápolási sorozatomnak az első részében, amiben nem csak arról lesz szó, hogy használj retinolt, mert az jó az idősödő bőrre, hanem arról is, hogy mi az a retinol, és minden más összetevő, kinek ajánlott, kinek nem, mivel tudod használni, mikor érdemes használni, mivel lehet kombinálni, és mi az, amivel tilos. Természetesen a retinol csak egy példa, az összes összetevőn végig fogunk menni, úgyhogy mire végzel, már egy kis vegyészmérnöknek fogod érezni magad, de az biztos, hogy pontosan fogod tudni, és ki tudod választani, hogy a te bőrödnek, a te problémádnak milyen összetevők lesznek az ideálisak. A cél az, hogy ne csak valamit kenjél a bőrödre, hanem hogy pontosan tudd, hogy mi az, amit a bőrödre kell kenni, hogy elérd azt az eredményt, amire vágysz. Szóval, ahogy mondtam, ez egy 3 részes sorozat lesz, ma kivesézzük az összetevőket, hogy mi mire jó, hogyan használd, mikor használd. A következő részben az inci listáról lesz szó, vagyis hogy hogyan tudod kiválasztani a jó termékeket, amik nem feltétlenül méregdrágák, mert nagyon jó termékeket lehet kifogni tényleg fillérekért, de ehhez tudnod kell, hogy mi az az inci lista. A harmadik részben pedig azt fogjuk megnézni, hogy hogyan tudod táplálni belülről a bőrödet, a szépségedet. Vitaminok, étrendkiegészítők, sőt ételek, mert a szépség a konyhában kezdődik, úgyhogy szerintem egy nagyon izgalmas sorozat lesz. Remélem, hogy téged is felcsigáztalak. Na de mielőtt itt belevágnánk a hatóanyagok mély bugyraiba, biztos neked is volt olyan, hogy egy csodakrémet ajánlottak neked, mindenki hype-olta, fú, ez ilyen szuper, olyan szuper, és megvetted, hazavitted, és semmi. Semmi, vagy esetleg még pattanásod is lett tőle, de hát abszolút nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. Ez nem azért történt, mert a termék rossz. Egyáltalán nem. Hanem azért, mert minden bőrnek más hatóanyagra és más kezelésre van szüksége. Nyilván, hogyha jársz kozmetikushoz, tök jó, mert a kozmetikus fogja tudni legjobban elmagyarázni, hogy a te bőrödnek személyre szabottan milyen hatóanyagok kellenek. Ez tök jó, ez a legjobb. Én nem vagyok kozmetikus, csak egy sminkes, akinek azért valami kicsi köze azért van a bőrhöz, hiszen csak szép bőrre lehet jól sminkelni, de hát azért messze van a tudásom egy kozmetikus mestertől, úgyhogy ha tényleg pontos tanácsot szeretnél, akkor fordulj kozmetikushoz. De annyit azért én is el tudok mondani neked, hogy melyik hatóanyag az mire jó. És hogyha tudod, hogy neked milyen hatóanyagra van szükséged, akkor egyrészt nem fogsz csalódni a termékekben, nem fogsz fölöslegesen pénzt kidobni, szép lesz a bőröd, és nem vásárolgatsz össze-vissza mindenféle csodakrémet, hanem tudatosan fogsz vásárolni. Ez a cél. A másik nagyon fontos dolog, amit ezzel a sorozattal szeretnék neked elmagyarázni, hogy nem feltétlenül az árcédula a bizonyíték arra, hogy valami jó és működik, hanem sokkal inkább a hatóanyag, ami a krémben van. Azért gyorsan bemutatkozom neked, mert lehet, hogy még nem ismersz, először jársz itt.
Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, és ezen a csatornán főként sminkkel, divattal, stílussal foglalkozunk, úgyhogy ha téged is érdekelnek ezek a szépséggel kapcsolatos témák, akkor esetleg fontold meg, hogy feliratkozol a csatornára, mert ígérem neked, hogy szuper jó témákkal készülök, nem akarsz róluk lemaradni, sőt, hogyha a kis csengőcskét megnyomod, akkor tudja, hogy értesítést kapsz, hogyha új videót töltök föl. Előre is köszi. Na hát akkor kezdjük is el, és mi mással kezdenénk, mint a nagy ágyúval, a retinollal. Ez az a hatóanyag, amit vagy istenítenek, mert hogy ez a anti-aging királynője, vagy rettegnek tőle, mert hogy hámlaszt, irritálja a bőrt, és még ki tudja, mit okozhat. Pedig a retinol egy csoda, nem egy varázspálca, de egy hosszú távú befektetés. A retinol az A-vitaminnak egy származéka, és nem a TikTokon találták ki. Ez az egyik legjobban kutatott és legjobban bizonyított anti-aging vagy öregedés gátló hatóanyag. A bőrgyógyászok már régóta imádják. Úgy működik, mint egy ilyen kis bőrpörgető kismotor. Segíti a bőr megújulását, vagyis felgyorsítja a bőr megújulását. Mondjuk a bőr általában 40 nap alatt újul meg, a retinollal mondjuk akár 28 nap alatt is. Ez pedig azért elég látványos. De hogy mire is jó? Először is a ráncokra. Ez az egyik legfontosabb. Nem csupán halványítja őket, hanem ténylegesen segít megelőzni, illetve kisimítani őket. Aztán ott vannak a pigmentfoltok, az öregfoltok, a napfénykárosodás miatti pigmentfoltok, a régi pattanás maradványok. A retinol ennek a megoldásában is kiváló. És hogyha úgy érzed, hogy a bőröd egy kicsit fakó, élettelen, kicsit durvább tapintású, na akkor is nagyon tud segíteni a retinol, hiszen a textúrát is javítja. Kinek való? Ez is egy fontos kérdés. Hogyha neked normál vagy zsíros bőröd van, semmi probléma, nyugodtan tudod használni. Ha viszont érzékenyebb bőröd van, elég egy kicsit hozzáérni, és már vörös vagy nagyon könnyen kipirosodsz új krémektől, akkor egy kicsit elővigyázatosabban kell bánnod vele. De ebben az esetben se kell lemondani róla. Itt jön képbe a retinol, ami egy sokkal gyengédebb, de mégiscsak hatékony verziója. Vagy a bakuchiol, ami egy növényi hatóanyag, szintén nagyon-nagyon gyengéd, ugyanazokat az előnyöket tudja, de sokkal kisebb az esélye, hogy irritálja a bőrödet, vagy kipirosodj, vagy bármilyen kellemetlen mellékhatást észlelj. Szóval az érzékenység az nem feltétlenül kizáró ok, csak meg kell találnod a megfelelő formulát. Nagyon fontos, hogy a retinolt csak este használd. Ez a legfontosabb. Ez nem egy ilyen nappali smink alá való kis kence, amivel majd kimész és napfürdőzgetsz nyáron. A napfény ugyanis lebontja a retinolt, sőt, még a bőröd is érzékenyebb lehet tőle. És ha már itt tartunk, a szép bőrhöz a fényvédelem kötelező. Minden nap, nem csak hétvégén, minden nap, amikor kiteszed a lábad a lakásból, sminkkel, smink nélkül, tök mindegy, legyen rajtad fényvédőkrém. Egy jó 30-as vagy 50-es erősségű fényvédő a legjobb barátod. Hogyha az öregedés ellen akarsz küzdeni, akkor mindenképpen. Mivel ne kombináljuk a retinolt? Hát semmiképpen se kombináljuk erős savakkal, mint az AHA sav vagy a BHA sav, ezek nem működnek igazán jól együtt. Bőröd nem fogja szeretni, hámlás, pirosság, irritáció jöhet létre, úgyhogy ezt kerüljük. Ha C-vitamint használsz, akkor a C-vitamint reggel használd, a retinolt pedig este. Nem azt mondom, hogy felrobbannak egymástól, de azért előfordulhat irritáció, szóval jobb őket egy kicsit így külön tartani, hogy ne kakaskodjanak az udvarban, egy udvarban. Szóval a retinol nem egy varázspálca, de tényleg egy jó befektetés a bőrödbe. Nyilvánvalóan azért el kell telni egy kis időnek, hogy lásd az eredményét, de hosszú távon mindenképp megéri. Általában én azt mondom, vagy hát nem tudom, biztos a kozmetikusok vitatkozhatnak velem, hogy mindenképp egy alacsonyabb koncentrációval kezd, hogyha egy retinol szérumot kezdesz. Nagyon sokszor egyébként belekeverik egy krémbe, úgy azért egy kicsit könnyebb használni, de hogyha egy retinol szérumot használsz, akkor kezd kicsi koncentrációval. 0,2-es vagy 0,5-ös, mondjuk heti 2-szer, nézd meg, hogy hogyan reagál rá a bőröd, és ennek függvényében haladjál tovább a gyakoriságban, illetve a koncentráció erősségében.
Tényleg ez nem egy sprint, ez egy maraton, úgyhogy adj neki időt, hogy a bőröd is hozzászokjon, illetve hogy ki tudja fejteni a jótékony hatását. Na és akkor következzen egy hatóanyag, amit még a bőrgyógyászok is piros pontot adnak neki, és ez nem más, mint a niacinamid, a bőrápolás BFF-je, a legjobb barátod, akire mindig lehet számítani. A niacinamid a B3 vitaminnak egy vízoldékony formulája. Tudom, nincs benne nanopeptid, űrtechnológia, nem a gletszervíz, semmilyen fancy dolog nincsen benne, de ne tévesszem meg az egyszerűsége, ez egy igazi bőrápolási szupersztár. Hogy mire jó? Hát igyál egy kávét gyorsan, mert a lista az tényleg hosszú lesz. Olyan, mint egy svájci bicska. Mindenre jó. Szóval először is szabályozza a fagyútermelést, hogyha te nagyon-nagyon kifényesedsz már akár délre, napközben, akkor neked nagyon jól fog jönni, mert nagyon jól szabályozza ezt a zsírosodását a bőrnek. Összehúzza a tágpórusokat. Nem fogja eltüntetni őket, azért nem varázslat, de mindenképpen látványosan kisebbek lesznek a pórusaid. A pigmentfoltokra is nagyon jó, különösen, hogyha tényleg rendszeresen használod. És talán ami a legfontosabb, nyugtatja a bőrt, csökkenti a gyulladást. Szóval, hogyha van egy kis pattanásod, egy kis gyulladásod, egy kis feszülésed, egy kis irritációd, akkor a niacinamid nagyon jól tud segíteni. Hogy kinek való? Mindenkinek. Tényleg csoda. Igen, tényleg komolyan mondom, száraz bőr, jöhet zsíros bőr, na-na, kombinált bőr, még szép. A niacinamid az a hatóanyag, amit akkor is használhat bárki a bőrén, hogy aki fogalma sincs, hogy mit kell az arcára kenni, mert tényleg mindenkinek előnye származik belőle, úgyhogy niacinamidod bátran illesz be a bőrápolási rutinodba. Az is jó hír, hogy nem válogatós, bármikor tudod használni, reggel, délben, este, teljesen mindegy, hogy mikor, a lényeg, hogy használd. Ha kellene csinálnunk egy bőrápolási alapruhatárat, akkor a niacinamid az biztos, hogy benne lenne ebbe az alapruhatárba. Mindenkinek szüksége van rá. Ennyi. Egyetlen dologra figyelj, hogyha előtte savaztál, hámlasztottál BH-val vagy AH-val, akkor mindig várj egy kicsit, legalább 20-30 percet, de hagyhatod akár másnapra is, mielőtt használod a niacinamidot. Nem akarunk semmilyen bőr irritációt, úgyhogy jobb a békesség. És akkor itt a tipp az érzékenyebb bőrűeknek. Itt figyelj azért egy kicsit, hogy milyen hatékonyságú niacinamidot választasz. Lehet, hogy elég egy 4-5%-os verzió. Tudom, hogy csábító a 10%-os, vagy a magasabb koncentrátumú, de inkább várj vele, figyeld meg, hogy reagál rá a bőröd, és utána léphetsz tovább. És most jön a reggeli energiabomba, a bőröd kávéja, a narancsleve, ami segít neki felébredni minden nap. A szérum, amitől tényleg még az arcod is mosolyra fordul, és nem más, mint a C-vitamin. A C-vitamin, vagy aszkorbinsav, ami a hivatalos titulusa, egy nagyon erőteljes antioxidáns, nem csak belülről, kívülről is. Ez azt jelenti, hogy semlegesíti a szabad gyököket, amik kívülről érkeznek, smog, cigarettafüst, szennyeződés, vagy akár stressz formájában. És hát a szabad gyökök, azok öregítenek, szóval levelük. Halványítja a pigmentfoltokat, tényleg pöttyök, melazma, öregségi foltok. A C-vitamin finoman, de határozottan dolgozik rajtuk. A C-vitamin a fényvédő mellé egy extra védelem. Nem helyettesíti, de abszolút felturbozza a hatását. Hogy kinek való, alapvetően minden bőrtípusra jó a C-vitamin. De most jön azért a finom hangolás, hogyha érzékeny bőröd van, akkor ne a legdurvább 20%-os tartalmú C-vitaminnal kezd, mert hát nyilvánvalóan ettől sokkot kap a bőröd. Válaszd inkább a mappot, vagy a szappot. Ezek ugyanilyen klassz hatással bírnak, csak sokkal gyengédebbek a bőrhöz. Ezek is C-vitamin származékok, csak sokkal gyengédebbek, stabilabbak, de mégis szép eredményt adnak. Hogy mikor használd, beszéltünk róla reggel, és mindig fényvédő alá. Szóval nagyon fontos, hogy a C-vitamin az nem egy esti szupersztár, sokkal inkább egy ilyen reggeli, frissítő kis szérum. Mivel ne kombináld? Hát retinollal ne kombináld, az egyik reggel legyen, a másik este.
Szintén nekombinált savas hámlasztással, AHA vagy BHA savakkal. Ez tényleg egy érzékeny bőrnek ez már túl sok stresszt jelentene. Niacilamiddal együtt működhet, de ahogy mondtam, jobb őket egy kicsit külön tartani, mert azért együtt okozhatnak egy kis irritációt. A C-vitamin egy nagyon szuper anyag, de nagyon instabil. Nagyon könnyen oxidálódik, és egy kicsit így bebarnul, és ilyen fura szaga is lesz. És ha ez megtörténik, akkor sajnos kuka. Szóval nagyon fontos, hogy tárold hűvös, sötét helyen, jól lezárt csomagolásba, ne vidd magaddal a tengerpartot, tarts szépen a fürdőszobádban, ott biztonságban lesz. És használd el legalább 3-4 hónapon belül, és ahogy meglátod, hogy egy kicsit elkezd sötétedni, vagy furcsa szaga lesz, ilyen vasas szaga, akkor inkább dobd ki, és vegyél újat. Mondjuk, hogy a retinol a nagymester, a peptidek azok meg a személyi edzői a bőrödnek. Szóval nem kiabálnak, nem izzasztanak meg, de szép csendben kiképzik a bőrödet. A peptidek mini fehérjeláncok, ilyen kis pici molekulák, amik kommunikálnak a sejtjeiddel. Olyan, mint hogyha SMS-t küldenének a bőrödnek, hogy hello, itt az ideje kollagént termelni. És a bőröd nem meg se kérdőjelezi, az szépen teszi a dolgát, és elkezd kollagént termelni. Abszolút beindítja a kollagéntermelést, és itt ugye a kollagén a lényeg, mert hát a kollagén teszi rugalmassá, frissé és ruganyossá az arcbőrödet, tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy egy bizonyos kor után, amikor veszítünk a kollagéntermelésből, hozzuk vissza ezt a kis üzemet, amennyire lehet, a kis gyárat indítsuk be. Tehát ezáltal sokkal feszesebb lesz az arckontúrod, kevésbé lesznek ilyen szétfolytak az arcvonalai, és segíthet a finom ráncok halványításában is, különösen, hogyha rendszeresen használod. Én egy peptid fan vagyok, úgyhogy peptid mindenek feled, szerintem a peptid az egy nagyon-nagyon jó kis hatóanyag. A peptidek tényleg nagyon sok mindenben tudnak segíteni. Egyrészt megőrzik, amit van, tehát az állagolvásban is nagyon jók, de segítenek visszatornászni egy kicsit akkor is, hogyha egy picit elhanyagoltad a bőrápolást az elmúlt években, akkor is nagyon sokat tudnak segíteni, hogy egy kicsit formába hozzák a bőrödet. Hogy kinek való? Bárkinek. Tényleg. Peptidekkel nem lehet mellé nyúlni. 40 felett tényleg különösen ajánlott, ugye a kollagénvesztés itt azért már egy nagyon-nagyon aktuális probléma, és hát miért ne segítenénk egy kicsit visszahozni azt a lelépett kollagént, kicsit visszacsalogatni. De hogyha száraz bőröd van, kombinált bőröd van, érzékeny bőröd van, bármilyen bőröd van, nyugodtan használd a peptideket, mert abszolút nem irritálnak, csak teszik a dolgukat. Ez az a hatóanyag, ami szerintem reggel is mehet, este is mehet. Peptidek jöhetnek szérumban, maszkban, hidratálókrémben, bármilyen formában hatékonyak lesznek. A peptideket tényleg gyakorlatilag bármivel lehet kombinálni, kivéve a részpeptideket. Ők egy picit hisztisebbek. Ezeket ne használd savakkal, C-vitaminnal, vagy bármilyen aktívabb hatóanyaggal, mert elveszíthetik a hatékonyságukat. A peptidek hatása hosszabb távon jelentkezik, szóval ne várjál csodát 3 nap után, de azért szerintem olyan 3-6 hét után már abszolút lehet látni a hatását, az eredményét, szóval semmiképpen sem egy instant csodaszer, de azért viszonylag már középtávon is lehet látni az eredményét. Na és akkor most képzelj el egy középkori várat, benne a király, ez te vagy, és ezt a várat falak védik. Ezek nélkül, a falak nélkül minden bejöhet, a hideg, a fertőzés, minden ellenség bejöhet, de hát falak védik a királyt, úgyhogy megvédik ezektől a dolgoktól. Na ezek a ceramidok. Ezek gyakorlatilag a védőbástyái a bőrödnek. A ceramidok zsírsavak, amik egyébként természetesen is megtalálhatók a szervezetedben, az úgynevezett lipidmátrixnak a részei. Ez a lipidmátrix pedig olyan, mint egy jó cement. Bent tartja a nedvességet, és megakadályozza, hogy a káros dolgok behatoljanak a bőrödbe. Hogy mire jók a ceramidok? Hát, ahogy említettem, egy nagyon jó bőrvédő gátat építenek. Nagyon jól jöhet, hogyha érzékeny a bőröd, irritált a bőröd, valamilyen sérülés van rajta, vagy esetleg túl sok savat használtál. Másodszor megtartják a nedvességet. Nem hidratálnak, de bent tartják azt, ami már eleve bent van a bőrbe. Szóval nem engedik kipárologni.
És végül csökkentik az irritációt, tehát hogyha a bőröd valamire nagyon-nagyon mérges lett, akkor a ceramid az mindig ott lesz, és szépen oké, nyugi, minden oké. Abszolút ajánlott a száraz bőrűeknek, korábban említett okok miatt, az érzékeny bőrűeknek, a korábban említett okok miatt, és retinol használóknak. Ugye a retinol az irritálhatja a bőrt, igaz, hogy csodát tesz, de azért elvékonyíthatja ezt a bőrgátat, vagy védőfalat, úgyhogy ezt bizony pótolni kell, és mi mással, mint a ceramidokkal. Hogyha valaha is érezted úgy, hogy fú, ez a szérum, vagy ez az aktív hatóanyag egy picit sok volt a bőrömnek, akkor bizony ceramidra van szükséged. A ceramidok általában krém formában érkeznek, és reggel is, este is használhatod, bármikor, amikor szükségét érzed. De hogyha tényleg probléma van a bőröddel, akkor különösen este jó használni, hiszen nagyon segítenek az éjszaka folyamán, hogy regenerálódjon a bőröd. Reggel viszont segítenek megtartani a hidratáltságát a bőrödnek. Ha egy hatóanyag van a bőrápolásban, amiről tudja, hogy mindenki hallott, ami sosem megy ki a divatból, és tudja, hogy a nagymamád is ismeri, hát ez a hialuronsav. Így van? És most jól mondtam. De hogy mi is ez a hialuronsav egyáltalán? A hialuronsav egy vízmegkötő molekula, amit egyébként a bőröd saját maga is termel. És olyan, azt hiszem, 25 éves kor fölött ennek a termelése is erősen csökken. Mire betöltöd a 40-et, már tényleg így nagyítóval kell keresni a bőrödben, úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy ezt visszapótoljuk. Szóval ezért kell egy kis külső segítséget hívni, egyébként majd a harmadik részének a videó harmadik részében beszélek arról is, hogy ez belsőleg is érdemes bevinni, de hát nyilvánvalóan külsőleg meg kötelező. Lehet ez hialuronsavas szérum, krém, maszk, bármelyik jó lesz. Először is föltölti a bőrt nedvességgel, a finom ráncokat is, tényleg egy ilyen, egy ilyen plumpy effekt, egy ilyen rugalmasabb hatású lesz tőle a bőröd. Tényleg olyan, mint hogyha a bőröd is meginna egy pohár vizet. Szóval a bőröd puhább lesz, teltebb lesz, simább lesz, sokkal-sokkal szebb lesz. És nem utolsó sorban, hogyha hialuronsavat használsz, az nagyban segíti a többi hatóanyag beszívódását is, hiszen egy jól hidratált bőrbe sokkal könnyedebben be tudnak jutni más összetevők is. És most ez megint egy ilyen multitalent, egy multifunkcionális kis hatóanyag, mert hialuronsavra mindenkinek szüksége van, ezzel sem lehet elrontani semmit. Tényleg száraz, zsíros bőr, érzékeny bőr, tél, tavasz, nyár, férfiak, bárkinek jó a hialuronsav. Olyan nincs, hogy ez nem neked való. Ezt aztán tényleg nem lehet elrontani. És hogy mikor használd, itt jön a trükk, a hialuronsavat nedves bőrre kell felkenni. És akkor is, hogyha te mondjuk egy hialuronsavas krémet használsz, akkor is használhatsz akkor is legyen egy kicsit nedvesebb a bőröd, vagy akár egy kis tonikot használhatsz. A lényeg, hogy legyen nedvesség a bőrödön. Nem vízcseppesen nedvesre gondolok, hanem egy enyhén nedves bőrre, amin még tényleg van egy kis nedvesség, így vidd fel ezeket a szérumokat vagy krémeket. Ez azért fontos, mert a hialuronsav az olyan, mint egy szivacs. Mindent felszív, ami körülötte van. Ha nincs víz a környezetében, akkor a bőrödből fogja ezt a vizet fölvenni, úgyhogy sokkal jobb, hogyha nem a bőrödből fogja ezt fölszívni, hanem inkább beviszi a nedvességet a bőrbe. Szóval az incilistán, vagyis a kis hátsó apróbetűs részeken ezeket a feliratokat keresd, ezek mind a hialuronsavnak a bizonyos formái. Ha többféle molekula méret is van a krémedben, akkor az nagyon szuper, tehát mondjuk alacsonyabb és magasabb molekula tömegű hialuronsav van benne, akkor az még egy abszolút jackpot, mert így a bőr külső, illetve mélyebb rétegeibe is el tud jutni a hialuronsav. Na most figyelj, most kapaszkodj, jönnek a savak. Savazunk egy kicsit. De ezek azért nem olyan veszélyes savak, mint a laborokban bugyborékoló kis savacskák, ennél azért sokkal finomabb savakról beszélünk. Ezek inkább olyan savak, amik szépen finoman így leoldják, lekapargatják az elhalt hámsejteket a bőrödről, és segítik a megújulását.
Általában az AHA, illetve a BHA savakról beszélünk, amik kémiai hámlasztók. Ez azt jelenti, hogy ezek nem olyan hámlasztók, mint mondjuk a bőrradír, amit így bele kell dörzsölgetni a bőrödbe, hanem molekuláris szinten oldják föl az elhalt hámsejteket. Képzeld úgy el, mint hogyha egy ilyen kis takarító csapat így végig menne a kis bőröd felszínén, és szépen letisztítaná ezeket a felesleges kis halott bőrsejteket. És tényleg mindent letakarítanak, a bőrfelszínt, a pórusok belsejét, mindent. Az AHA, vagyis az alfa-hidroxi sav, az egy vízoldékony molekula, inkább a bőr felszínén dolgozik, és nagyon-nagyon jó ráncokra, pigmentfoltokra, vagy hogyha nagyon fakó a bőröd. A BHA, vagyis a szalicil sav, ez zsírban oldódik, és tényleg bemegy a bőr mélyebb rétegeibe, a pórusokba, mitesszerekbe, és nagyon-nagyon jól kipucolgálja ezeket. Szóval, hogyha a bőröd száraz és fakó, AHA, hogyha zsíros, mitesszeres, pattanásos, BHA, vagyis szalicilsav. Ennyire egyszerű. Hogy milyen előnyei vannak, hát nagyon sok előnye van. Nyilvánvalóan eltávolítja az elhalt hámsejteket, ezáltal sokkal ragyogóbbá fog válni a bőröd, sokkal jobban beszívódnak majd a hatóanyagok, kisimítják a bőrfelszínt, sokkal ragyogóbb lesz a bőröd, tisztítják a pólusokat, kiszedegetik ezt a sok kis trutyit a pólusaidból, és hát halványítják a pigmentfoltokat. Már elmondtam, hogy melyik kinek ajánlott, azért még ezt így hozzátennem, hogy érzékeny bőrre azért tényleg csak óvatosan. Ne 10%-kal kezdje mondjuk egy 2 vagy 4%-os formulával, vagy esetleg kipróbálhatod a PHA-t, ami szintén egy sav, csak sokkal gyengédebb. Mindig próbálj ki és tesztelj mindent, különösen az ilyen aktív hatóanyagokat, hogy ha irritált leszel, akkor ne az egész fejed legyen irritált. Hogy mikor használd? Este, mindig este, és nem minden nap. Én azt mondanám, hogy egyszer, maximum 2-szer érdemes ezeket a savas hámlasztókat használni. Mert hiába csinál jó munkát, hogyha túl sokat takarítasz, akkor egyszerűen már nem lesz mit takarítani, és több kárt okoz a bőrödnek, mint hasznot. És elveszíti a bőr védekező rétegét, és csípni fog, hámlani fog, és mindenféle problémát fog okozni, úgyhogy csak azért okosan és megfontoltan. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy a savak és más aktív hatóanyagok összekombinálva, ez egy tuti veszélyzóna. Ne csináld! Én azt javaslom, hogy ne használd retinollal, ne használd C-vitaminnal, ne használd C-részpeptidekkel, illetve bármilyen más savval. Tehát aktív összetevővel semmi esetre se használd őket. Amikor savazol, az legyen egy szólóest, a savak legyenek a középpontban, és nem kell más mellékszereplőket meghívni ehhez a showhoz. De tényleg, hogyha tudatosan és rendszeresen használod őket, a bőröd meg fogja hálálni, és tényleg finom, puha, sejmes és ragyogó lesz. És ne felejtsd el, hogy a savazás után mindig jöjjön valami nyugtató, krém vagy pakolás, lehet ceramidos, lehet pantenolos, de valamilyen nyugtató krémet használj rajta, mert hát azért ez egy erős hatással lesz a bőrödre. És másnap fényvédő, anélkül tényleg nem menj ki a napra. És most jön egy csapat szuperhős, egy csapatról fogunk beszélni, mert hát elég sokféle van ebben a csoportban. Ezek a szuperhősök, akik tényleg minden nap ott vannak, és mennek a csatába, hogy megvédjék a bőrödet a káros behatásoktól. Ők az antioxidánsok. Az antioxidánsok, már beszéltünk róla, ők azok, akik semlegesítik a szabadgyököket. Röviden a szabadgyökök instabil molekulák, amik kívülről érik a bőrt, és mindenféle rossz dolgot okoznak, kárt tesznek a sejtjeidben, felgyorsítják az öregedést, ráncokat okoznak, pigmentfoltokat, szóval minden, amit el szeretnénk kerülni. Szóval, ha azt szeretnéd elérni, hogy a bőröd lassabban öregedjen, akkor antioxidánsra van szükséged. Nagyon sok minden tartozik ebbe a csoportba, a C-vitamin, amiről például már beszéltünk, de a zöld tea kivonat, a CBD, a koenzim Q10, az E-vitamin, szintén egy klasszikus, és még sorolhatnám. Rengeteg ilyen antioxidáns van, na de miben is segítenek ezek az antioxidánsok? Egyetlen közös dolog van bennük, védelmeznek minket. Kívül-belül egyébként. Segítenek megelőzni a bőr korai öregedését, védik a kollagént,
segítenek a bőr tónusának az egységesítésében, és nagyon sokszor gyulladáscsökkentő, illetve nyugtató hatásuk is van. Tényleg ez is egyfajta védőpajzs a bőrnek, nem is tudod, hogy ott van, de vigyázz rád. És tényleg ez is mindenkinek jó, fiatalnak, öregnek, mindenféle bőrtípusra, mert hogy nagyon jó fiataloknak megelőzése. Tehát az antioxidáns az tényleg segít megelőzni az öregedést, de már az öregedő bőrnek is nagyon sokat tud segíteni, tehát minden korosztály tudja használni. És hogyha sokat vagy kint a friss levegőn, a városban, ahol tényleg sok szennyeződés, smog, extra napsütés, stb. Ér téged, akkor meg kötelező használni ezeket a kis hatóanyagokat. Hogy mikor használt? Hát én inkább reggel használnám, mert hát ugye akkor kezd el zajlódni a napunk, a napsütés, a smog, a monitorfény, az is nagyon rossz hatással tud lenni a bőrre. Tehát ugye ez a sok kellemetlen és rossz behatás éri a bőrt, és hogyha rajtad van egy ilyen antioxidáns hatóanyag, akkor segít felvenni a harcot ezek ellen a kis rossz dolgok ellen. Nagyon költői vagyok. Szóval mindenképpen reggel és fényvédő alá tedd fel az antioxidáns szérumokat vagy krémeket. Egyébként nagyon jól kijönnek más krémekkel, hialuronsavval, peptidekkel, niacinamiddal, mindegyikkel. A C-vitaminról már beszéltünk, tehát azt már tudod, hogy mivel ne keverd össze, hogyha békét akarsz, de általánosságban ezek a szabályok. Szóval, hogyha lehet, akkor válasz olyan krémet, amiben mondjuk több antioxidáns van. Például, amit én használok, abban van CBD, meg Q10, tehát ez egy jó kombó, de lehet akár egy teás C-vitaminos krém, vagy mit tudom én, szóval minél több antioxidáns van belesűrítve a krémedbe, vagy a szérumodba, annál jobb. Csapatban mindig erősebbek, mindig ezt tarts szem előtt, tehát csapatban minél több antioxidáns, annál erősebb lesz a védekezés. Na és jöjjön még néhány olyan hatóanyag, vagy összetevő, amiről nem szoktunk annyira sokat beszélni, de szerintem fontosak. És az első ilyen a szkvalán. Ez az az összetevő, amit minden bőr imád. Nincs irritáció, nincs húzódó érzés, nincsen hámlás, nincsen semmi. Tényleg semmi dráma, csak bársonyosan pihepuha bőr. A szkvalán, az gyakorlatilag most beszéltünk már annyi mindenről, a harcosokról, a védekezőkről, ez meg olyan, mint egy kis pihepuha kis takaró. A szkvalán, és nem összekeverendő a szkvalénnel, az egy olyan olajos, hidratáló anyag, ami alapvetően a bőrünkben is megtalálható. Szóval a bőr saját zsírszerű anyagai között is megtalálható, és éppen ezért nem idegen a bőrünk számára, és pontosan ezért gyakorlatilag minden bőrtípusnak nagyon-nagyon jól tolerálható. Amit a bolti termékekben találhatsz, az egy stabilizált verzió, és ezért is án a vége, és nem én. Úgyhogy ezt nagyon jól el lehet tárolni, sokáig lehet használni, és nem romlik meg. Hogy mire jó? Hát nagyon-nagyon jól hidratál, és nem csak úgy érzed, hogy hidratál, hanem tényleg hidratál, és segít megtartani a nedvességet. Puhítja a bőrt, nyugtat, segít a bőr védőgátjának az építésében, a ceramiddal aztán együtt tényleg verhetetlen kombó. És ami sokaknak nagyon fontos, nem zsírosít. Tehát ez száraz, zsíros, mindenfajta bőrre tökéletes, hogyha szeretnél egy kis extra ápolást adni a bőrödnek. Mehet szérum után, de hidratáló alá fölé, belekeverheted a krémedbe is, szóval rengetegféleképpen lehet hasznosítani a szkvalánt. Nagyon sokszor olajformátumban lehet megtalálni, de ugyanilyen sokszor krémekbe belekeverve is, úgyhogy válaszd ki a saját magadnak megfelelő formulát. Ezt az összetevőt lehet, hogy ismeritek, és ez a pantenol. Én emlékszem, hogy amikor gyerek voltam, akkor ha leégtünk, akkor mindig pantenollal kenték be a vállunkat, és ez tökéletesen el is mondja, hogy mire jó a pantenol. A pantenol egyébként a B5 vitamin származéka, vagyis inkább egy elővitaminja. Ez azt jelenti, hogy a bőröd gyakorlatilag átalakítja egy aktív vitaminná, és így használja föl. A legnagyobb előnye a pantenolnak, hogy nyugtatja az irritált bőrt. Ez a legnagyobb dolog, amire képes. És ez nem kis dolog. Szóval, hogyha kipirosodtál, viszket, ég, húzódik, akkor a pantenol belép a képbe,
és szépen megnyugtatja a felpaprikázódott bőrödet. Regenerál, abszolút segíti a természetes bőrgyógyulási folyamatokat, hidratál, nem maga hidratál, hanem inkább segíti megőrizni a bőrnedvesség tartalmát. Hogy kinek javaslom, lehet mindenkinek, de akinek különlegesen jó, azok az érzékeny, irritált bőrűeknek, allergiásoknak, hámlasztás vagy retinol után is nagyon-nagyon jó, hogyha van egy sebes, sérült, vagy kipirosodott, vagy ilyen kis, irritált bőröd, arra is nagyon jó. Tényleg egyébként nagyon sok popsikrém is tartalmaz pantenolt. És egy igazi diplomatikus összetevő mindennel is megy, tehát tényleg bármivel össze tudod kombinálni, nincsen semmilyen veszélyzónája. Képzeld el a retinolt, ahogy egy gyönyörű zen kertben, egy jóga matracon meditál, és azt mondja, hogy na ez a bakucsiol. Tényleg ez egy sokkal szelidebb, természetesebb, gyengédebb alternatívája a retinolnak. Ugyanazt tudja, csak anélkül, hogy irritálna, vagy bármilyen feszülő, vagy kellemetlen érzést okozna. Szóval nyugodtan lehet használni, hogyha a te bőröd érzékeny akkor is. Szóval a bakucsiol egy növényi eredetű vegyület, ami egy számomra kimondhatatlan nevű indiai növényből származik, és gyakorlatilag semmilyen rokonságban nem áll a retinollal, de mégis a hatása nagyon hasonló. Ugyanazokra a dolgokra jó, mint a retinol, halványítja a pigmentfoltokat, szép bőrfelszínt csinál, serkenti a kollagén termelést, csökkenti a ráncokat, még egyfajta gyulladás csökkentő hatása is van egyébként, szabályozza a fagyú termelést, de van egy extra hatása, hogy csökkenti a gyulladást, tehát még a problémás bőr is nagyon jól tolerálja. Hogy kinek jó, hát nyilvánvalóan érzékeny bőrűeknek, kismamáknak, vagy rozáciásoknak, vagy bárkinek, aki szeretne egy kicsit gyengédebb, de hatásos hatóanyagot. A különbség a retinol és a bakucsiol között, hogy ez mehet reggel is, este is, ez nem érzékeny a napfényre egyáltalán, úgyhogy akár reggel is be lehet illeszteni a rutinodba. És ez egy viszonylag toleráns kis hatóanyag, mert mehet akár niacinamiddal, hialuronsavval, peptiddel, ceramiddal, gyakorlatilag mindennel kombinálható. Az egyetlen dolog, amit kicsit kétséggel kezelj, nem tudom, hogy én így használnám-e, de elvileg nincs tiltva, akár retinollal együtt is lehet használni. Én azért azt mondom, hogy talán ez egy kicsit sokkal jobbból, én biztos nem használnám együtt retinollal, de hát próbáld ki, lehet, hogy neked beválik. Szóval, ha most kezdenéd el egy kicsit tudatosabban a bőrápolást, és egy kicsit félsz a retinoltól, akkor használd a bakucsiolt, és egy olyan 6-12 hét múlva már látni fogod az eredményét, csak ez egy kicsit biztonságosabb és gyengédebb módon juttat el oda, ahova a retinol. Na, és most fogok belenyúlni a darásfészekbe. Nincs virágvideó darásfészek nélkül, így van? Hát van egy összetevő, amiről muszáj beszélnem. Az előző Niveás videó után rengeteg komment érkezett ezzel a témával kapcsolatban, úgyhogy arra gondoltam, hogy öntsünk tiszta vizet a pohárba, és beszéljünk egy kicsit komolyabban a parafinról. Ez a nagy kozmetikai mumus, a legenda, aminek rossz hírét már messzire vitte a szél, de vajon tényleg így van? Ennyire rettegnünk kell a parafintól? Tényleg még kozmetikusoktól is érkezett hozzászólás, hogy mennyire eldugítja a pórusokat, rákkeltő, és mennyire rossz a parafin, úgyhogy én szeretném egy kicsit visszaállítani a parafinnak a renoméját. És nem az én véleményemet fogom elmondani, hanem az összes dolog, amit most itt elmondok ebben a videóban, minden kutatásokkal alátámasztott tény. Szóval mi is a parafin gyakorlatilag? A parafin egy ásványi olajszármazék. Gyakorlatilag kőolajból nyerik ki, hát innen van a sok félreértés. Ugye a kőolaj a föld mélyén csücsül, évezredek óta háborítatlanul, szóval akár még egy természetes alapanyagnak is lehetne mondani. A parafin nem szintetikus, nem mesterséges vegyület, hanem egy természet, régi módi, jól bejáratott kincse. És már látom, hogy páran már most emelik a szemöldöküket, de várjál még, még ne ragadjál klaviatúrát, még várj egy kicsit, jó?
Szóval ez a parafin, ez nem ugyanaz a kőolaj, mint amit a gyertyákban, vagy mit tudom én, akkumulátorokban, vagy nem tudom hol használnak. Ez egy kozmetikai parafin. Ez a verzió egy gyógyszerkönyvi, tisztaságú, finomított, vagyis teljesen biztonságosan használható hatóanyag, vagy alapanyag. Nem tartalmaz sem szennyező anyagokat, semmilyen toxikus maradványokat. De hát honnan jön a rossz hírneve a parafinnak? Honnan jön ez a óriási botrány körülötte? A 90-es évek végén egy brit kutatónő, egy kozmetikai kutatónő publikált egy tanulmányt, miszerint a parafin eltömíti a pórusokat, és nem hagyja lélegezni a bőrt. Ebből lett aztán a parafin rossz beidegződés, amit aztán tényleg minden krémvadász azóta is ismer és követ. Csak hogy ezt a tanulmányt sok később jövő kutatás teljes mértékben megcáfolta. Például a Cosmetic Ingredient Review Panel 2001-ben kijelentette, hogy a parafin az bátran és biztonságosan használható, még érzékeny bőrön is. Nem komedogén, nem mérgező, és hát nem tömíti el a pórusokat, és semmilyen bizonyíték nincs arra, hogy ennek bármilyen rossz, kellemetlen hatása lenne. Egyébként a videó leírásába beteszek egy csomó kutatási eredményt, ahol ti magatok is megnézhetitek, hogy nem hasraütésszerűen beszélek. De hogy miért használják a parafint a krémekben? Elsősorban nyilvánvalóan azért, mert olcsó, de az, hogy olcsó, az nem jelenti azt, hogy rossz vagy silány. Stabil, nem oxidálódik, nem avasodik. Szuper jó vízmegtartó, bezárja a nedvességet a bőrbe, nem fog tudni elpárologni. Nyugtat, irritált, kirepedezett, problémás, sérült bőrre is remekül alkalmazható. Hipoallergén, tehát érzékeny bőrre is tökéletes. És hogy hol használják, miben fordul elő? Hát gyakorlatilag mindenben. A patikai krémekben, babakrémekben, popsi krémekben, a gyógyszertári krémekben, a mindenki által használt sebgyógyulást segítő krémekben is megtalálható. Mint például a Bepanthen, ami parafin és pantenolnak a keverékéből jön létre, és ezt mindenki használja. De ugyanígy a gyógyszerészek által elkészített alapkrémek, testápolók majdnem mindegyik tartalmaz parafint. Kozmetikában intenzív hidratáló pakolások, kézápolás, hát gondoljunk csak a parafinos kézápolásra, amikor parafinba dugják a kezüket a nők, hogy a kirepedezett kéz bőrét ápolják. Még ekcémás hámlóbőrre is ajánlják az orvosok, sőt, égési sérülések kezelésére is szokták használni. Szóval kérdem én, ha ez egészségügy, a gyógyszerészet, a kozmetika mind használja, akkor miért félünk ennyire tőle? De egyébként hozzáteszem, rúzsokban, pirosítókban, szempilla, spirálban is található parafin. Tehát gyakorlatilag mindenben, amit magadra kensz, található parafin. Vagy valamilyen származéka. Sem az EWG egyik hivatalos weboldal sem sorolja még csak a közepesen veszélyes összetevők közé sem. De azért azt tudni kell, hogy mire van a parafin. A parafin az nem egy bőrgát erősítő. A parafin egy vízveszteség elleni végdő filmet képez, ellentétben mondjuk a ceramiddal, ami segít építeni a bőrnek a barrierjét, a védőgátját. Tehát ez nem épít semmit, viszont egy védőfilmet képez a bőr felszínén. Szóval ő nem a regeneráló brigád tagja, sokkal inkább olyan, mint egy biztonsági őr, amelyik szépen bezárja az aktív tagokat a bőrbe, és nem engedi őket kiszökni, és szépen ott tudják tenni a dolgukat. Kis biztonsági őr. Hát annyi baromságot lehet olvasni az interneten, hogy hát ez valami őrület. Szóval amikor olvasol valamit, mindig járj utána, hogy ez valóban igaz. Csak azért, mert olvastad az interneten, vagy hallottad valakitől, ettől még nem lesz igaz. Szóval azt írják nagyon sok helyen, hogy a parafin gyúlékony. Hát a parafin az eredeti formájában, vagy kőolaj formájában valóban gyúlékony. Tehát technikai értelemben, nagy mennyiségben, és hogyha nyílt láng mellett használják, valóban igaz, akkor gyúlékony. De krémes formában, patikai tisztaságú parafin normál használat mellett
semmilyen tűzveszélyes problémát nem jelent. Tehát még csak a legkisebb esélye sincs az, hogy majd lángra kap a Nivea krémed. Szóval a parafin nem ellenség, csak tényleg rossz sajtót kapott, úgyhogy itt az ideje, hogy egy kicsit kihúzzuk szegénykémet a sarokból, ahova beállították. Tehát egyet tisztázzunk, nem fog regenerálni, nem fogja ragyogóbbá tenni a bőröd, de ha baj van, ha kiszárad, ha repedezed, hogyha extrémen alulhidratált a bőröd, akkor ott lesz és segít. Lezár, megvéd, és nem engedi, hogy tovább romoljon a helyzet. Szóval, hogyha sérült, irritált, extrém vízhiányos a bőröd, nem kell félned a parafintól. Nem fogja eltömíteni a pórusaidat és megfojtani egy éjszaka alatt, nem öli be meg a bőrödet, nem tesz függővé, egyszerűen csak véd, lezár, és hagyja, hogy a bőröd tudjon regenerálódni. És hidd el, hogy néha pont erre van szükség. Egyetlen nagyon-nagyon fontos dolog, hogyha parafinos terméket használsz, hogy mindenképp tiszta bőrre vidd föl. Mert az azért előfordulhat, főleg, hogyha zsíros bőröd van, pattanásos bőröd van, hogy magát a gyulladást, illetve a baktériumokat is bezárja a bőrödbe. Éppen ezért én aknés, vagy ilyen nagyon gyulladt pattanásos bőrre nem ajánlanék egyetlen parafinos krémet sem, de hogyha megtisztított, tényleg tiszta bőrre viszed fel, akkor problémát biztos, hogy nem fog okozni. Na hát ennyi lett volna a kis bőrápolási útmutató, amit szerettem volna veletek megosztani. Kérlek, hogy írjátok meg, hogy volt-e olyan, amin meglepődtél, vagy nem tudhat, hogy mire való, vagy esetleg felnyitotta a szemedet, hogy a te bőrödnek mire van szüksége. Tényleg írjátok meg, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Hogyha tetszett ez a videó, mindenképpen lájkoljátok, illetve osszátok is meg, mert szerintem sok nőtársunknak hasznára lehet ez a kis összeállítás. Egyébként, hogyha ellátogatsz a blogra, akkor ott találhatsz egy összesített listát, tehát ha későbbiekben krémet akarsz magadnak vásárolni, és bizonytalan vagy, hogy mi kell, akkor a blogra fölmész, és ott mindig meg fogod találni ezt a kis összetevő listát. Gondoltam, hogy talán ez egy kicsit leegyszerűsíti a dolgot, és a segítségedre lesz. Ha eddig még nem iratkoztál föl, akkor most nem akarom még egyszer elmondani, hogy iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, mert hát nem akarsz lemaradni a folytatásról. A folytatás még jobb lesz, ígérem, hiszen kivesézzük az inci listát, az összetevő listát, és megtudod majd, hogy hogyan tudsz spórolni, azáltal, hogy neked erről van egy kis tudásod, és meg tudod nézni, hogy melyik krém éri meg, illetve melyik nem. Szerintem szuper jó lesz. Nagyon köszönöm, hogy ma is itt voltál velem, találkozunk legközelebb, addig is sziasztok, legyetek jók!